Azért készítem ezt a videót, hogy megmutassam nektek azokat a lépéseket, amiket én is már nagyon régóta használok, és nagyon megkönnyítették az egész játékot, és sokkal élvezetesebbé tették, tehát segítettek kijutni nekem annó Silverből. Persze, mindenki ott kezdte, na jó, nem mindenki, de én speciál igen. Novából is, majd később AK rangból is, hogy most itt Sas 2 Supreme talán mozogjak. Nektek is csak ezeket a annyira meglátjátok, nem is nehéz lépéseket kell betartsák. Elsőre is a célzásról és a sebzésről fog szólni, de kezdjük is a célzással. Szembeállsz egy fallal és belelősz egyet, vagy kettőt, vagy hármat. Látjuk, hogy körülbelül folyónyom a célkeresztet közepén talál be. Erre kell emlékezz játék közben is, tehát nem csak így kijössz random botok ellen, vagy egy üres szerverre és lövedezed a falat, mint a hülye. Akkor persze, hogy oda megy. De ezt akkor ezt rendes éles helyzetben is fel kell ismert, hogy ez bizony így van. Tehát, hogyha elrölted a sprayt például, látjátok, el van rontva, akkor a golyó így megy, tehát az ember például meg itt állt, te meg ide lőttél, arra emlékezz. Elengeded, és újra oda tudsz lőni. Tehát nem kell feltétlenül egyszerre belelőni az ellenfeledbe mind a 30 golyót, mert ha még nem vagy ezen a szinten, akkor ez nem is fog menni. Háromfajta módja van annak, hogy eltaláld az ellenfeledet. Igazából több, de háromfajta normális módja van annak, hogy eltaláld az ellenfeledet. Az első, hogy megtöröd a spray controlt, visszafogni a fegyver visszarúgását. Az AK-nál például ez így néz ki, ha ráengeded mind a 30 golyót egyszerre a falra. Látjátok, hogy felfelé megy, jobbra-balra, aztán jobbra. Most ezt úgy tudjuk kontrollálni, hogy pont az ellenkezőjét csináljuk meg, tehát ha felfelé megy, akkor mi lefele húzzuk, ha jobbra megyek a balra, ha jobbra, akkor pedig... Na, tehát a balra, akkor pedig jobbra húzzuk az egeret. Most ez körülbelül úgy néz ki, hogy az egy kicsit messzebb álljak. Tehát körülbelül így néz ki, hogyha kontrollálni szeretnénk. Én sem mondom magam profinak, tehát mondom, még Sas 2 körül vagyok. Ez nem a profi szint, valószínűleg soha nem is leszek profi, de azért már úgy mondom, hogy az átlag, illetve az átlag teteje, ami már ez a szintnek a skilljét tükrözi. Tehát ez az egyik módja annak, hogy eltaláljuk az ellenfelet, ha ezt jól megtanuljuk. Ezt közelre, illetve közepes távolságra ajánlom, tehát ha mondjuk ott áll ellenfelünk, akkor azt ne így kezdjük el lőni, mert minél messze van az ellenfél, annál kevesebb golyóval kell leterítsük ott, tehát oda nem fogunk elkezdeni túrni, mint az állat, mert nincs értelme. Hoppá, kifogytam. Tehát oda nem ezt a módszert használjuk, ezt közepes távolságra, illetve közelre használjuk. Na most messzire két fajta módszer is van. Ha megnézzük, az első 3 golyó körülbelül, első 4 az pontos. Körülbelül ugyanoda, illetve egy kicsit fölfele megy. Na ezt nagyon könnyű kontrollálni, ugye csak lefele húzzuk az egeret annyit, hogy körülbelül ugyanoda érkezzenek a golyók. Ez már messzire egész jó tud lenni. Most kicsit összetettem a falat, de megmutatom. Tehát mondjuk itt állunk, közepes távolság, ugye az volt a messzi. Az legyen a fejem mondjuk, hogy akkor legyen valami támpontunk is. Azon pont nem látszik? Úristen, nagyon jó. Na mindegy. Látjátok, ez a 3-4 golyós módszerre elég pontos tud lenni. Illetve van a harmadik lehetőség messzire, amit viszont közelre nem ajánlok. Az a egy golyót lövünk és pozíciót váltunk. Ez az, ami nagyon halálos tud lenni, mert az ellenfél számára sokkal nehezebb célponttá teszed magad, mert ugye mozogsz közben. Meglátjátok, elég genyó módszer egyébként, mikor az ellenfél ugyanazt játsza veletek, sokkal nehezebb öttet találni. Megfigyelted, hogy AWP-ől is ez teljesen máshogy működik, ugyanis egy célkeresztünk sincsen.
annyira biztosan mellőlősz, mint a halál, tehát kétszer ugyanoda kell esőt sincs lőni. Azt szokta adni közelről, tehát ha mondjuk megnézzétek, ide állok. Akkor körülbelül ez az a terület, ahova lő, tehát közelről nem pontos, de azért látjátok, hogy lényegesen, mint távolról. Tehát azért van itt a scope, hogy használjuk. Még egy dolog még a célzással kapcsolatban, ez pedig az, hogy mindig a sarkokra kell tartani, amikor kipékelsz egy fal mögül. Itt vagyunk Inferno például, kilépek midre, stack midre nézek először sarkához, mert ugye ott van a legnagyobb esély arra, hogy az ellenfelünk áll. Most lehet, hogy ő ilyen nagyon profi minden, aztán kiáll oda, de hát akkor kb. Hülye, mert nem tud visszabújni a fal mögé. Egyből, amikor kilépünk el. Tehát kinézzünk, igazából, akkor ránézel a falra, előre is lehet lőni, hogy ott áll, és akkor sokkal nagyobb esélyed van körni az ellenfeledet. Utána, ahogy haladunk tovább, csekkoljatok igazából mindent, hogyha nincs infótok arról, hogy hol lehet az enemy, akkor minden sarkot csekkolni, ahol bújhat. Kinézel, igazából minden is mehet a prefire. És ez az, itt is már látszik ez a lépés, amit mutattam előbb még ott Bayside-on. Hogy ez az egygolyós megállsz és lősz. Látjátok, azért néha még én is elrontom, de hogyha ezt egyszer megtanuljátok, az nagyon patent, hogyha például ott áll, egyből halott. Mentek tovább, sarok, ha néztek, sarok, mész. Mindig tartasz a falra, sarok, és körülbelül ilyen fejmagasságra tartsatok, az a lényeg, mert ugye, egy golyó AK-val például, de azért fejbe lősz valakit, az elég effektív szokott lenni igazából. A pisztolyoknál és az SMG-knél ez azért máshogy van, a pisztolyokkal kb. Azért lehet lőni, pontosan futás közben is, de azért szintén rontja a célzást. Az SMG-knél viszont ezt úgy hívjuk, hogy run and gun, el sem hiszed, de ha futva lősz vele, ez pontosabb is, mint egy helyben állva.